Mégis miféle arcátlanság ez? Azonnal engedd el a férjem! Elnézést, elgondolkodtam is. Nem, én kérek elnézést, az én hibám volt, csak is az enyém. Miért fogdosod még mindig? Engedd már el végre! Jaj, asszonyom, elnézést az ügyetlenségemért, kérem, bocsásson meg. Hát elég ügyetlen vagy. Miért van az, hogy mostanában lépten nyomon beléd botlom? Kérlek, ne cirkuszolj. Te csinálsz botrányt azzal, hogy minden percben ezzel a nőcskével vagy. Nem az ő hibája volt. Nem az ő hibája? Ezek után te védeni merészeled? Vagy talán tetszik neked ez a nő? Ha? Neked tetszik ez a nőcske? Nem fáradtál bele a gyanúsítgatásba? Követelem, hogy válaszolj. Tetszik ez az álszent nőcske? Egy pillanat, asszonyom, ez azért... Hallgass, te kis csúszómászó! Elég, fejezd be már, Rajza! Mondd csak, ezért fizet neked Lombardi nagypapa? Hogy kikezdj a férjemmel? Jaj, nem, nincs kedvem tovább vitatkozni magával, asszonyom, elnézést. Te meg mit bámulsz úgy? Meg fogsz hallgatni, te szutyok! Könyörgöm, fejezd be! Neki nincs mit meghallgatnia. De Leonardo, miért véded még mindig? Mégis mi bajod? Talán elfelejtetted, hogy a feleséged vagyok? Nem, sajnos, Rajza. Ezt egyáltalán nem lehet elfelejteni. És én minél előbb orvosolni is fogom a dolgot. Tényleg elmész? Igen. Nem, mert akkor az a nőszemély elérte, amit akart. Ezen kívül az én vendégem vagy. Itt maradsz, és nem veszel tudomást róla. Nem, nézd, igazából nem is érezném itt jól magam. Minden esetre köszönöm, hogy meghívtál, de mennem kell. Nos, akkor mindannyian megyünk, mert együtt jöttünk. Ne, kérlek, ne tedd ezt velem, komolyan. A gyerekek olyan jól érzik magukat, minden remek, minden csodás. Kérlek, maradj a többiekkel, én meg elmegyek Na egyedül. jól van, sajnálom Mirandát. Majd beszélünk, vigyázz magadra. Később hívlak. Nagyon köszönöm, Eloisa. Nincs mit. Szia. Szia. Mami, már megint sírsz? Amikor látunk, mindig csak sírsz. Igen, mert az a nő, aki veletek jött, bántott engem. Miranda, aki nagyapára vigyáz? Igen, kicsim. Ő bizony nagyon rossz. Egy szörnyű nő. És megríkatott. Mit mondtál a gyerekeknek? Rajza, drágám, itt az ital, amit kértél, gyere szépen, idd meg. Mert felmelegszik. És kérlek, ne idegesítsd fel magad. Rendben? Carlitos, Karina, menjünk, fürödjünk egyet a medencében, jó? Igen, Jó, igen. menjetek Ginetté nével. Majd utánatok megyek, és megnézzük, ki ússza gyorsabban a medencét. Mi volt ez Mirandával? Féltékenységi jelenet? Képmutató? Ne piszkáld Mirandát, mert semmi köze ahhoz, ami közted és a férjed közt van. Az a nő egy született ördög, és én hülye, majdnem beleestem a medencébe, amikor megláttam Lombardi urat. De hülye vagyok. Mi van veled, Miranda Valladares? Nem vagy már 15 éves kamasz. És ez az idióta azt hiszi, fel akarom csípni a férjét, felfoghatatlan. Hagyd végén Carlitoszt és Karinát. Ne használd fel őket arra, hogy visszakapd Leonardot. Ők a gyermekeim, és senki nem veheti el őket. Kérlek, Rajza, ne légy nevetséges. Ne jázd az áldozatot. Mindenki tudja, hogy sosem voltál jó anya. Mit tudhatsz te erről? Neked, akinek gyereke sincs, nincs jogod ítélkezni. Most nem rólam van szó, hanem rólad. És az ilyen aljas nőknek, mint neked, nincsenek jogok. Rajza nem kapja meg a gyermekeimet. És eszem ágában sincs osztozni semmin azzal a cafkával. És egyáltalán nem érdekel, mit mond a törvény. Ez egy nehéz per lesz. És már most azt tanácsolom, légy óvatos. Nem Rajza miatt, hanem a gyerekeid miatt. Mert ők nem tehetnek a szüleik hibájáról. Kérlek, Herman. Nincs olyan bíróság a földön, amelyik egy ilyen szégyentelennek adna igazat, mint Rajza. A törvény mellettem áll. És Leonardo nem veheti el a gyermekeimet. Igen, ez igaz. A törvény az anyákat védi. Minden anyát. Még a prostituáltakat is. De te rosszabb vagy, mint egy prostituált. Te nem vagy anya sem, úgyhogy felejtsd el Carlitoszt és Karinát. Mert nem láthatod majd őket. Leonardo nem az egyetlen, akinek hatalma van. És ha harcolnom kell a kicsikért,
akkor az ország legjobb ügyvédjét szerzem meg. Számító kis dög. Szajha! Rájza! Te ostoba! Elég! Nyugodjatok le mindketten! Elég! Rájza, ne vitatkozz tovább! Fejezd be, Eloisa, fejezd be, kérlek! Rájza, mit akarsz, hogy a gyerekeid lássák ezt? Segítesz nekem? Tudod, hogy rám számíthatsz. Nos, akkor lássunk hozzá azonnal. Szeretném, ha délutánra meglennének a papírok. Azt akarom, hogy soha többé ne tegye be a lábát a házamba. És ha arra gondolok, hogy most boldogan élhetnék a kis szerelmem Leonardo feleségeként, ha nem kerül az utamba az a Rájza, és az az ostoba nem szeret bele. Mert bizony, elég ostobának kell lenni ahhoz, hogy Rájza legyen életed nagy szerelme. De az a nőszemély megcsalta a legjobb barátjával. Ezt pedig nem bocsátja meg egyetlen férfi sem. De nem ám, most már nem veheti el tőlem senki, még az az ostoba nőszemély, az a Szafka Miranda sem. Miranda? És ki az a Miranda? Rájza, uralkodnod kell az érzelmeiden. Fogd vissza magad. Mégsem rendezhetsz botrányt az utcán. És mit kellett volna tennem, Ginette? Az a nőcske mindig kihoz a sodromból. Fogalmam sincs miért, de teljesen kikészít. Azért, mert szép. És hihetetlen alakja van. És tud viselkedni az emberek előtt. Nem úgy, mint te. Nem, drágám. Nem erről van szó. Van egy furcsa előérzetem, Ginette. Szerintem az a nőszemély veszélyes lehet. Ugyan, de hiszen nemrég azt mondtad, hogy egy kis senkiházi, egy éhen kórász. Összezavarodtam. Már azt se tudom, mit gondoljak. Látszik, Rájza, látszik. Neked egy aduászod van, amivel magadhoz láncolhatod Leonardót. A gyerekeid. A férjed pedig megőrül a gyerekeiért. És ha leborulsz előtte, és sírsz, és eljátszod a szerető anya szerepét, és megmutatod, hogy szenved, szerintem megsajnál majd. Megsajnál? Igen, Rájza. Tudod, a férfiak imádnak hőst játszani, és nincs erősebb fegyver egy anya könnyeinél, aki a gyerekeiért sír. Ez megváltoztatná a helyzetedet. Igazad van. Minél előbb el kell távolítanom Leonardo közeléből. Ellene fordítom a gyerekeimet. És akkor Leonardo sem kedveli majd. Drága szerelmem, eljöttél. Nem tudok más tenni, folyton rád gondolok. Olyan ez, mint egy álom, mint egy rögeszme. Szörnyen érzem magam, amiatt, ami a klubban történt. Hidd el, sajnálom. Épp rád gondoltam, szerelmem. Úgy kívánlak, annyira vágyom rád. Megbocsátottál, ugye? Eljöttél értem. Eljöttél értem, szerelmem. Salvador úr azt mondta, hogy nagyon jól érzi magát, úgyhogy hazamehetek. Akkor erről ennyit. Nincs vita. Én viszlek haza. Tényleg köszönöm, Herman, és elnézést, hogy ilyen sokáig feltartalak. Kérlek, ne mondj semmit, szerelmem. Itt vagy, mert engem szeretsz. Mert semmi más nem számít. Az egész csak egy rossz álom volt, ugye? Nagyon tévedsz, Rájza. Este részeg voltam. De pontosan emlékszem, hogy mit tettél. Este?
Az a hülye Fabiana elmondta neki, hogy elmentem az ékszerekért. Én nem is tudom, mire gondol, szerelmem. De hát meg kellett tennem. Bármelyik nő az én helyzetemben ugyanezt tette volna. Nem is tudod, milyen borzalmas ez számomra, drágám. És ezért jöttél be a szobámba, mint egy utcalány? Hogy elvégezd a piszkos munkát, és utána beszed érte a pénzt? Mi? Mit mondtál? Ne tagadd, Rajza. Sokat vedeltem, de mindenre emlékszem. Figyelmeztetlek. Nem fogsz levenni engem a lábamról azzal, hogy bekúszol az ágyamba, mint egy kígyó, mint a tegnap este. És ne játszd nekem a szendít, mert az ártatlanságodat már régen elvesztetted. Tegnap este azért jöttél, hogy szeretkezzünk. Ne is tagadd. El akartál kábítani. Igazam van? Azt akartad, hogy szemet hunjak a mocskos dolgait vele. De hát szerelmem, esküszöm, nem tudom, miről beszélsz. Azt se tudom, melyik szobában alszol most. Én nem voltam veled. Leonardo, te egy másik nővel voltál az este. Kivel feküdtél le, mondd meg. Követelem, hogy azonnal mondd meg. Mégis kivel voltál? Kit vittél be az otthonunkba? Az az én házam. És hagyd abba a színjátékot, tehetségtelen vagy. Valóban? És még te beszélsz arról, hogy tartsam tiszteletben a gyerekeinket, amikor neked már is szeretőd van? Azért csinálod, hogy bosszút állj rajtam. Mert még mindig nem hiszed el, hogy átvertek engem. Federico leítatott azért, hogy felhasználjon ellened. Elég a hazugságokból. Végül is azért jöttem, hogy szóljak, hogy már ma délután aláírhatod a papírokat a különélésről. És utána már azt teszel a kis mocskos életeddel, amit csak akarsz. Leonardo, szerelmem, kérlek, várj! Ne menj el, Leonardo! Életem, szerelmem! Igen. Ez az, itt lakom. Kösz, hogy elhoztál. Viszlát. Várj egy pillanat. Hadd mondjam el. Nagyon örültem, hogy elhozhattalak. Én is, köszönöm szépen. Hát figyelj, elfogadnál egy ebéd meghívást? Mit csinálsz szombaton? Szombaton nem is tudom, mert igazából Semmi, akkor én... nincs kifogás. Már bele is egyeztél. Érted, jövök mondjuk 1-kor. Rendben? Nézd, Hermán, mi ketten még nem is ismerjük egymást, tehát Nyugalom, nem Miranda, igazán ne így tudom. fogd fel. Nézd, ez csak egy ártatlan meghívás. Így legalább egy kicsit jobban megismerhetjük egymást, nem igaz? Ne utasíts vissza, kérlek. Egyébként is szükséged lesz egy jó ügyvédre, aki megvéd attól a fenevad Rajza Alarcontól. Sosem adott fel. Szia, és kösz! 1-kor. Ő volt az. Fabiana volt az, aki be akart bújni az ágyába. Jaj, persze. Kihasznált, hogy Leonardo részeg, és bebújt mellé az ágyba. Jaj, megölöm, megfojtom. Szégyentelen, mert Leonardo józanul soha nem feküdne le vele, rohadék. Szégyentelen. Biztos ő volt az, mert ki a fene lehetne? Miért érzem úgy, hogy elfelejtelek? Hisz itt vagy velem. Szerelmem. Nem értem, mi van velem. Bűnösnek érzem magam. Te voltál életem nagy szerelme, de elköltöztél a földről. Leonardo Lombardi. Miért vagy ilyen nagy hatással rám? Miért reszketek valahányszor meglátlak? Én nem fogom ezt aláírni. Nem ismerem el.
hogy ebből a helyzetből nincs kiút. Rajza, hallgass meg. Az most nem számít, hogy te mit szeretnél. Nem hallgatlak meg, Hermán. Ugyanis te Leonardo szövetségese vagy. Ráadásul ő sem hallgatott meg engem. Ebben az ügyben én vagyok az áldozat. A férjed rajta kapott a szeretőddel. Ne mondd ezt, ez szörnyen hangzik. Federico soha nem volt a szeretőm. Ő egy szatír. Egy gazcsábító, aki leitatott. Mégis nem gondolod, hogy már túl késő helyrehozni a hibákat, Rajza? Mit kellene tennem? Te ügyvéd vagy, értesz ezekhez a dolgokhoz. Mit tegyek, hogy a férjem megbocsásson? Mondd el neki, amit Federicóról mondtam. Leonardót nem érdekli, amit mondok. Rajta kapott Rajza. Amit tettél, az megbocsáthatatlan. Nos, én nem fogok semmiféle papírt aláírni. Felejtse el. Soha se fogok belemenni abba, hogy elváljak Leonardo Lombarditól. Hogy lehet, hogy ami köztünk történt Leonardoval, kiszivárgott a sajtóba? Ennek nem lett volna szabad kitudódnia. Ez árt a hírnevemnek. Hát igen, ez igaz, kedvesem. Egyáltalán nem mindegy, hogy Rajza Alarcón vagy Rajza de Lombardi. Akkor a különbség, nem is tudom, mint például a bélszín és a rántott hús között. Gregory, kérlek, hagyj békén! Nem, főnök asszony, én nem piszkálom, csak próbálok lelket önteni magába, hogy sugározzon az erőtől és a boldogságtól, amikor felmegy majd a kifutóra. A kifutóra? Jaj, esetleg elfelejtettem volna mondani. Az történt, hogy megszereztem egy előleget a szponzortól, hogy megtarthassuk a bemutatót. De az úrnak van egy feltétele. És megtudhatnám, mi ez a feltétel, Gregory? Jaj, asszonyom, az, hogy maga zárja a bemutatót. Never in my life! Samantha kicsim, neked meg mi bajod? Semmi. Semmi? Akkor ne vágj ilyen képet, mert nem akármilyen ruhát mutatsz ma be. Igen, így jobb. Tessék, Sherry után jössz, és amit te vettél volna fel, azt veszi fel Rajza. Lássuk. Jaj, Istenem, elfelejtettem. Kint hagytam a kocsiban Rajza ruháját. Ki kell menni érte azonnal. Kislányok, siessetek, haladni kell, mert repül az idő. Jól van, szépek vagytok, főleg te, Samantha. Ezt nem hagyom annyiban. Lányok, valaki nem hozná be nekem Rajza ruháját a kocsimból? Majd én behozom. Jaj, köszönöm, kicsim. Imádlak. Tényleg, évek óta nem voltam már moziban. De mi ez a nagy felfordulás? Ez nem szokásos errefelé. Valami rendezvény lehet. Nem is tudtam. Menjünk innen, Sonia. Hiszen ez Rajza divat bemutatója. Túl különleges vagy te hozzá. Ha én nem vehetlek fel, akkor más. Jó, de nem értem, miért baj az, hogy a volt feleséged rendezvénye, ha? Semmi kedvem maradni, Sonia. Jaj, ne légy már ilyen neveletlen, Leonardo. Itt hagysz egyedül csak azért, mert éppen válófélben vagytok. Ez nem a világ vége. Normális, hogy néha összefuttok egy kávéra, beszélgettek, vagy találkoztok. Nincs ebben semmi különös, nem gondolod? Na és mit érsz vele, ha elmenekülsz? Nem tudom, de nem akarom őt látni. Ennyi az egész. De mi ez az egész? Nos, nekem úgy tűnik, hogy valamit éppen ünnepelnek. A fenébe. Minden asztal foglalt. De kérlek, ne aggódj. Én tagja vagyok a klubnak. Nyugodj meg, semmi gond. Várj egy kicsit, azonnal intézkedek. Elintézek mindent. Oké, rendben, itt megvárlak. Jó.
Jaj, elnézést. Hiszen ez egy melltartó. De gyönyörű. Samantha, menj és öltöz fel, kérlek. Tessék. A ruha itt van, ugye? Tökéletes. És hol van a másik fele annak, amit Rajza vesz fel, mi? Nyugalom, ezt találtam a kocsitban, az anyósülésen. Ez volt ott, csak ez. Elnézést, ez nem a maguké véletlenül? Jaj, szűzanyám, aki a mennyben lakozol. Ginette, meglett? A földön találtam, gondoltam a maguké. Ezért felhoztam. Jaj, köszönöm, egy angyal vagy, megmentetted az életemet. Na jó, a főnökömét. Millió puszi, köszönöm. Oké. Kérem ide. Van, fogd és vidd a főnökasszonynak, aki már valószínűleg a haját tépi az idegességtől. Jól van. Na hát. Leonardo, nézd. Nem szeretném azt se, hogy végig rosszul érezd magad. Ha akarod, elmehetünk, de úgy tűnik, túl sok figyelmet fordítasz valamire, amire egyáltalán nem kéne. Bocsáss meg, Sonia. Azt hiszem, ma nem vagyok túl jó társaság. És mesélj, hogy tetszik a hely. Ugye kellemes? Igazán csodálatos. Köszönöm. Fantasztikus, és be kell vallanom, még sosem voltam divatbemutatón. Valóban, most vettem észre, hogy ezt a divatbemutatót Igen? Rajza Alarcon szervezi. Leonardo volt felesége. Jaj, ne, szerinted jó ötlet maradni? Mert az a nő ki nem állhat engem. Nyugalom, Miranda, először is nyilvános helyen vagyunk. Másodszor pedig velem vagy. És nem Leonardoval. Nézd, az ott nem Rajza. Ő is modell. Ez engem legalább annyira meglep, mint téged. Valószínűleg olyan rosszul ment neki, hogy kénytelen volt kifutóra lépni. Mondtam neked, hogy nem tartom jó ötletnek. Inkább menjünk. Jaj, ugyan már. Ennyit arról, hogy abba hagyta a modellkedést.
és üzletasszony lett. Úristen! Vengo del agua que el